Tökre elterveztem ezt a videót. Csodálatos napfelkelte, tökéletes smink, tökéletes haj, aztán esett az eső, aztán nem vettem észre, hogy amúgy csodás idő lett, szóval az volt a következő gondolatom, hogy amúgy ez egy tökéletes kifogás arra, hogy miért ne csináljam meg ezt a videót, mert amúgy nincs kész a hajam, nincs kész a sminkem, bla bla bla. Szóval, hogy tökre nem illett ez a fajta ad-hocság ahhoz a könyvhöz, amit beszerettem volna mutatni. Igazából nagyon gondolkodtam, mert a héten Kafkát olvastam, és Florence Givennek az új könyvét. Két rettentően különböző könyv amúgy, de azt hiszem ez az élet dualitása, hogy néha ilyen is kell, meg néha olyan is kell. És végül emellett a könyv mellett döntöttem, mert ez a könyv adta meg az alapot ahhoz, hogy nem baj ez a fajta ad-hocság, amivel ez a videó most elkészül. Ez a könyv igazából arról szól, hogy mik azok a belső korlátok, amik bennünk vannak. Ez egy csodálatos könyv amúgy, tehát hogy annyira esztétikusan van elkészítve az írónő által illusztrálva, és amúgy nekem egy aláírt példányom van belőle, szóval yay! De hogy igazából arról beszél, hogy mennyire sok belső gát van bennünk, ami miatt nem merünk nekiállni dolgoknak. Most pont erről a belső hangról olvastam, ami mindenféle rémképeket fest nekünk. Például nekem most ezzel a videóval kapcsolatban, hogy úristen, tök gáz lesz, miért előlapi kamerával veszed föl, lesz a hangminőség, és nem fog tetszeni az embereknek. Autók mennek a háttérbe, nem vagy kisminkelve, tök karikások a szemeid, mert korán keltél, hogy szép legyen a napfelkelte, de aztán elsett, hogy tök mindegy volt, bla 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 bla. És pont reggel, miközben vártam, hogy elálljon az eső, olvastam belőle azt a fejezetet, ami arról szólt, hogy ez a belső hang nem utasításokat ad, nem utasításokkal lát el téged, hanem javaslatokkal. És az már a te döntésed, hogy ezt a javaslatot elfogadod-e tőle, vagy sem. Ez a hang, ez meg akar minket védeni. Nyilván kicsit ez ilyen evolúciós dolog, hogy nem a boldogság az, amit első körben keresünk tudat alatt, hanem a biztonság, mert nyilván amíg nincsen biztonság, addig nincsen semmi az életben, hogyha egy ilyen nagyon darwini vonalon megyünk. De hogy igazából biztonságban vagyunk, és jelenleg megadatik nekünk az a privilégium, hogy ezt a belső hangot javaslattételként fogjuk föl, és eldönthetjük, hogy a mi boldogságunkat szolgálja-e ez a hang, vagy sem. Ez most pont egy olyan dolog volt, hogy javaslattételnek vettem ezt a hangot, és most itt vagyok, és csinálom ezt a videót, ami valljuk be, közepesen lesz csak jó. De nem baj, mert megtettem, és kint van, és ez az első lépés ahhoz, hogy jobb lehessen. És nagyon-nagyon sokszor előfordult már velem az, hogy nagyon szenvedélyesen belevetettem magamat egy foglalkozásba, egy hobbiba, egy új sportba, egyből megvettem hozzá mindent. Aztán egy hónap múlva elmúlt a varázs, és ja, úgyhogy ha esetleg kell valakinek egy 42-es műfüves focicipő, akkor nagyon szívesen odadom neki. Nem 42-es a lábam amúgy, nem tudom miért olyat vettem. Mindegy. De hogy most egy kicsit tudatosabb akarok lenni ezzel az egésszel, és egy ilyen nagyon graduális minőségnövekedést engedtem meg magamnak, hogy ne az legyen, hogy megint belevágok valamibe, és nem adom meg magamnak azt az időt, hogy begyakoroljam a craftot, és utána ahhoz mértem vegyek dolgokat, hanem egyből megveszek mindent, amiket nem is tudok használni, és az csak demotivál. Szóval bocsássátok meg, hogyha nem tökéletes ez a videó. De tanulom, és élvezem, úgyhogy remélem még lesz sok ilyen. Amúgy az előbb itt elfutott egy csomó őzike, amit rendkívül béna módon vettem föl, de majd megmutatom. Nagyon élettel teli hangjuk volt, mármint az, ahogy futottak, és ahogy a patájuk dobogott a földön, és olyan jó érzés volt,
a mozgás hangja volt. Az a fajta ösztönszerű, élettel teli mozgás. És azt hiszem, egy kicsit nekem, és lehet, hogy másoknak is ehhez kell visszatalálni. Ehhez a fajta élet ösztönből jövő mozgásba, mint mentalitás, mint lelki momentum, hogy így ne álljunk meg, és hogy egy belső elemi élet ösztön hajtson minket, amit fel tudunk használni ahhoz, hogy ez a boldogság, ez most így meg tudjon valósulni. Szóval ez egy nagyon-nagyon jó könyv. Nyilván egy csomó olyan dolog is van, amit én teszek hozzá, mert úgymond az alap receptet adja meg nekünk Flow, de hogy szerintem ez egy nagyon, nagyon hasznos dolog a mai világban, ez a fajta emlékeztető, hogy nem minden olyan tökéletes, mint ami látszik mondjuk a socialben, de törekedhetünk a mi saját tökéletességünkre. És amúgy is nekem ez az ősz, ez baromi termékeny és nagyon kreatív mindig, minden évben, de mindig magamban tartottam, pont emiatt a belső hang miatt, hogy amúgy senkit nem érdekel. De most azt hiszem, hogy itt az ideje kicsit kilépnem a komfortzónámból, és megnézni, hogy hol vannak az embereim, meg tudom-e találni azokat az embereket, akikkel ez az egész rezonál. És amúgy is a november az a National Novel Writing Month, amikor ugye van ez a mozgalom, hogy 1 hónap alatt írd meg a regényed vázlatát. És most egy kicsit bedobom ide az írás témát, mert eddig csak az olvasásról beszéltem, de nem gondolom azt, hogy van egy ilyen exakt, pontos recept, amit hogyha követünk gramra pontosan, akkor jó regényt, vagy jó történetet, vagy jó verset fogunk írni. Viszont úgy gondolom, hogy van egyfajta útmutatás, amit hogyha követünk, vagy inkább úgy mondanám, hogy belegondolunk, lehet, hogy rávezet minket arra, hogy mik azok a források magunkban, amihez tudunk nyúlni, ami ad egyfajta löketet, vagy belső inspirációt, ami segít megtalálni a hangunkat. Úgyhogy azt hiszem, én erről szeretnék majd beszélni többet, mert én nagyon örültem volna, amikor kicsi voltam, hogyha van valaki, aki ad egyfajta ilyen... Nem is az, hogy megmondja, hogy mit csináljak, mert az sose jó, hanem ad egyfajta belső iránytűt, ami segít az eligazodásban egy kicsit jobban. Úgyhogy azt hiszem, hogy kicsit talán ezt szeretném képviselni. Az internet nagy világában, meg ugyanúgy a világban is természetesen. Azt hiszem, hogy én ennyit szerettem volna mondani. 13 percben. És remélem, hogy szél. Úgyhogy megyek. De remélem, itt lesznek majd a következő videóra is, és tudunk beszélgetni dolgokról. De addig is nézzétek meg, nézzetek rá, már csak az Instagramon is. Nagyon jó videókat rak ki a Csajci. Lehet, hogy kicsit felszabadít, hogyha esetleg nem ismerted. Igen. És akkor addig is hajrá! És esküszöm, jobb leszek. Sziasztok!